A közepére ültetünk évelőket, hoztunk aurákat legközépre. Bonyádváros polgármester asszonya annak a lelkes csapatnak magyarázta a virágágyás felépítését, akik részt vettek az önkormányzat által meghirdetett közösségi virágültetésen a Völgységi Múzeum előtti területen. Az egy helyi szervezettel közösen életre hívott eseménynek már hagyománya van a városban. A Koronai Alapítványnak a jóvoltából tudtuk beszerezni ezeket a palántákat, hiszen egy nyertes pályázatnak köszönhetően 500.000 forint értékben egy nyári virágpalántákat és évelőket is vásárolhattunk, és annak a megoldására, hogy minél több közterület a városban virágos legyen. Az elmúlt években a város számos pontján zajlott már közösségi virágültetés, többek között a Székely Emlékparkban és a rendezvénytéren is. Az idén azért a Völgységi Múzeum előtti területre esett a választás, mert a közúttal közösen zajló projekt keretében a város ezen részén megújult az útszakasz, valamint a parkolók. A kétféle egynyári virág mellé évelőket is telepítettek az akció keretében. Az újonnan kialakított virágos területek nem maradnak gondozás nélkül. Ez a Bonikon végzit, nyilván ők a közterületért és annak a gondozásáért felelős városüzemeltetési cégünk, rendszeresen kell locsolni, ugye a nyári időszak az egy nagyon száraz időszak, vannak gyakorlatilag napok, amit csak arra fordítanak, ugye nem sokára megérkeztek már a muskátlik is, amit hagyományosan a Városközpont kandellábére helyezünk ki. A következő napoktól egyre több virág díszíti majd Bonyhád közterületeit.